van a ládási határidő, Samu! Ő Bogi, junior projektmenedzser. Kellékesként kezdett, back-office munkatársként megjárta Barcelonát, most pedig saját projekteken dolgozik, sajátos módszerekkel. Gyorsabban mozogjanak az ujjaid, ez egy TikTok, nem a Titanicot vágod, öcsipók. Csak rosszul látom, hogy tinderezel, ugye? Kémkedsz utánam? Munkanélküliként kevesebb esélyed a csajoknál, szóval dolgozzál. Hé! Ugye töltöd rendesen a naptárad? Bogi, hajnali 3 óra van, és hogy jöttél be a lakásomba? A biztonsági rendszered elég hiányos. Pont, mint a naptárad. Szóval töltsd ki! A módszerei ellenére Bogi eredményei kimagaslóak. Zsinorban harmadjára a hónap dolgozója. Egy probléma van csupán. A projektjeit túlságosan is a szívén viseli, ezért az ebből fakadó feszültség folyamatosan felgyülemlik benne. A szomszédok éjfél és hajnal 1 között furcsa hangokról számoltak be az irodából, ezért elrejtettünk bent egy kamerát, hogy kiderítsük, mi történhet. Az eredmény pedig sokkoló volt.